Sziasztok! 2024. december 6-a van, szombat, beregszászi nyúltenyésztő vagyok. 2007 óta, ha még nem voltál a csatornámon, 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, és 2014 óta pedig tenyésztem őket. Hogy mi közöttük a különbség, ezt természetesen meg tudod nézni a csatornámon lévő videókban, hogyha megkeresed a megfelelőt. Felmerült egy olyan kérdés az egyik kommentelő részéről, hogy van-e rágcsáló problémám, és hogyan védekezek ellene. Hát sajnos van. És nem is kicsi, főleg az idén, olyan mértékben, tehát 2023-2024-ben, olyan mértékben elszaporodott a rágcsáló probléma, hogy egyszerűen nem érkeztem írtani, és ugye maga a nyúlketrecek ideális hely az egerek számára, hogyha be tudnak jutni. És hát valljuk be, ha nincs megfelelő rács, és itt már egy kicsit én is sajnálom, hogy csak ilyen másfeles rácsot tettem, mert itt az egér bizony bejut. És ott, mivel a nyúl szeret pazarolni, ideális helyszínt talál magának az étkezésre. Látjátok, itt a zab, minden egyéb. És úgy igazából próbáltam én mérgezni sok-sok helyen, és természetesen így valamilyen szinten vissza tudtam szorítani a rágcsáló populációt, de úgy igazából az érdemleges védekezéshez így lehet már más gondolt erre, nekem most jutott eszembe, most kezdtem el másképp csinálni, és mutatom, hogy hogyan. Először is, ahol megfigyeltem, hogy bemennek a ketrecekbe, tehát rendszeresen bejárnak, vagy már ott próbálnak fészket rakni egerek, ott egy új megoldást választottam, minden ketrecbe kb. 2 hete elkezdtem csak táppal étetni a nyuszikat. Ugyanis észrevettem, hogy a nyúltáp érdekes módon nem érdekli az egereket. Tehát hiába kitettem, nem nyúlnak hozzá, a nyulak viszont eszik. Természetesen gazdasági szempontból nem a legjobb már nagy nyulakat is táppal etetni, viszont kimérem, tehát napi 1 deci tápot kapnak plusz szénát, így nem történik nagy kiesés. Persze legjobb lenne, hogyha zabot árpát kapnának, de nem adok nekik. És amikor kiürül egy ketrec, de főleg csak olyan helyre teszek, ahol lentebb már nincsen nyúl, így az etető edényekbe elkezdtem belerakosgatni, bár itt pont nem látszik, de itt látszani fog. Elkezdtem nekik kirakni ezekre a helyekre egérmérget. Ezt a populációt, ami itt volt, valamilyen szinten már, ami ide járt, sikerült is kiírtanom, mert ez már egy hete fel van töltve, és nincsen hozzányúlva. Ez azt jelenti, hogy azok az egerek, akik ide jártak, ők bizony legalább 90%-ba bízom benne, hogy elpusztultak. Ez az egyik. Másik, hogy igyekszem megfigyelni, hogy hova járnak az egerek, tehát a nyomukat. És így vannak ilyen vashordók, ugye, amiben tartom a terményt, illetve van egy ilyen 2500 vagy 3000 literes vas terménytároló, és ezeknek a hordóknak a tetején észrevettem, főleg ha le volt fedve, még pluszba valami rá volt téve, akkor így átrágták az egerek ezt a zsákos anyagot. És én rájöttem, hogy ha teszek nekik oda rendszeresen mérget, akkor azt fogják enni, és nem akarnak átrágni magukat a benne lévő terményhez. És látjátok, ez is nagyon jó bevált ide. Hát ezt a hordót itt minden héten 1 kiló mérget teszek oda, és minden héten ez eltűnik. Már körülbelül 5. hete. Tehát akkor képzeljétek el azt a rágcsáló mennyiséget, amit ez a méreg elpusztít. Természetesen szoktam cserélni a mérgeket, hogy ne szokjanak hozzá még véletlenül sem, vagy például itt is, ahol vannak a lepketarkák. Hát itt is nagy előszeretettel. Itt rendes egér tanyák voltak, hiszen ugye lefiolt a lepketarka, ugye, és nem nagyon lehetett takarítani, és képzeljétek el, oda befészkelték magukat. Úgyhogy azt szoktam csinálni, hogy
villával bele-bele szurkálok 2-3 naponta ebbe az alomba, és ha találok fészket, akkor most nem volt benne fészek, hogy ne tudjanak lefészkelni benne semmiféleképpen. És látjátok, itt a rengeteg, és természetesen most fontos, hogy ebben az időszakban, hiába tél van, és nem a legkellemesebb ilyenkor a ketrecet takarítani, de hetente vagy takarítsam ki, hogyha nem kell takarítani, akkor legalább mozgassam meg a benne lévő alom mennyiséget, hogy ne legyen egy ideális táptalaja az egérfészkeknek, mert itt sajnos az volt. És valóban ez az én hanyagságom volt, ez tény és való, de ez nem csak hanyagság volt, hanem egyszerűen nem volt időm. De látjátok, itt végig vannak rakva etetőkkel, és ott folyamatosan eszik. Természetesen zselésmérget raktam a tetejére, ahonnan nem tudja bevinni, illetve az alján is végig van rakosgatva, és minden olyan helyen, ahova szeret az egér, vagy esetleg pocok bebújni. És hogy ez mennyire hatékony? Hát annyira hatékony, hogy pocokból nem nagyon látunk nyomot, semmilyen formában, tehát ugye kellene, hogy lássam a patkánynak a szarát az útvonalán, ezek már megszűntek. És ugye azért a tyúkokhoz is szeretnek járni, de oda se járnak, tehát én így harcolok ellenük. Biztos, hogy van hatékonyabb mód a táp és az egérmérgen kívül, illetve az ilyen dolgokon kívül, de ha van, akkor kérlek, írjátok meg kommentbe, ti hogy harcoltok ellene. Hát, ha jó tanácsokkal, ötletekkel tudjuk segíteni egymást. Röviden és tömören. Köszönöm szépen a figyelmeteket, további szép napot nektek, sziasztok!